Alsós gyerekekkel és jégkorongosokkal telt meg szerdán délelőtt a Lánchíd utcai sport általános iskola. Az intézmény sportcsarnokába érkezett ugyanis a Magyar Jégkorong Szövetség Gyere Hokizni Roadshow-ja, ami a sportág népszerűsítését tűzte ki célul. A gyerekeknek legjobban a felszerelés kipróbálása tetszett, ráadásul az eszközök nevének kitalálásáért jutalmat is kaphattak. A szervezők emellett bemutatták a tanulóknak a hoki történetét és ismertették a szabályokat. Mindebben segítségükre volt Csúszka, a magyar válogatott kabalája, és Szuper Levente, magyar jégkorongozó kapus, az első magyar játékos, akit NHL csapat, vagyis profi jégkorongligában szereplő klub szerződtetett. Szuper Levente mesélt a gyerekeknek arról, hogy hány évesen ismerkedett meg a jégkoronggal, és milyen sikereket ért el a sportban. A sportági bemutató délutáni részében korcsolya oktatáson vettek részt a gyerekek, a Benkó Zoltán Szabadidő Központ jégpályáján első és másodikos osztályos diákok rendhagyó testnevelés óra keretén belül járnak korcsolyázni. A lehetőséget három Széchenyi Városi Intézmény kapta meg a Kesivel kötött együttműködésnek köszönhetően. A mai roadshowról és a jégkorong edzésekről bővebb összeállítást láthatnak Kiemelő című magazin műsorunkban.